én kicsi fónin, picike fónin. Megcsókolt a szavasz már, én kicsi fónin, picike fónin. Tova menekült a széli táj, elég a szélből, szomorú égből, vett el a vidám ruhán. Kicsi fónin, picike fónin, legöszön nappa barát. Én kicsi fónin, picike fónin, neve csak régi jó barát. Én kicsi fónin, picike fónin, a virág neked küldi illatát. Az a gyerával, csalda magával, tova száll a kék barát. Én kicsi fónin, picike fónin, a tavassal felállvá. A szökevény virgányok. Mi volt ez? Gyere, nézzük meg! Külsejű lények. Tényleg különösek, különösen csúfak. Azzal most ne törődj, szélvész, inkább csináljunk valamit, mielőtt kiirtják egész álomvölgyet. Hehem. Hehem. Válthatnék veletek néhány szót? Mondom, beszélni szeretnék veletek. Bocs, hölgyem, nincs időnk, meg kell találnunk a virgányokat. A főnök jól mondja, hölgyem, a virgányok bárhol rejtőzhetnek, akár itt is! Azonnal hagyjátok abba! Hallotta a főnököt, hölgyem, nem állhatunk meg! De ez... így nem lehet keresni valamit! Hívjunk segítséget! Jó, keressük meg még önt! Mintha napok óta menekülnénk! Azt is tesszük! Gyertek, menjünk, siessünk, találnunk kell finom termékeny talajt. És vizet, egy lépésen bírok tovább a víz nélkül. Ott van, megmenekültünk, táptalaj. Igen, megmenekültünk, ez az, jaj. Hagyd már abba. Nézd, van ott valamiféle lény is. Ó, kedvesnek látszik bármi is az. Azt hiszem, szereti a virágokat. És van vize. Ha az a lény minket gondozna így, villámgyorsan újra kivirulnánk. Várj, nem ismer minket. Óvatosan, nehogy megrémisszük. Jó! Utánam! Mind olyan gyönyörűek vagytok ma! Mindegyikötökre olyan büszke vagyok! Igen, rád is! Tudok,
Beszélni víz és termőföld kellene. Segítség! Szomjasak vagytok! Hogyan segíthetnék? Tápdús termékeny talaj kellene. Tudok nektek egy nagyszerű helyet! Tetszeni fog, a rózsáimnak szántam, de ők biztosan nem bánják. Bokréta, hangokat hallottunk, és... Bokréta, kivel beszélsz? Légen, cseresznye virág, sziasztok! Látom már, új virágokat ültetsz. Szépek. Nekem elég fonnyatnak tűnnek. Igen, te sem vagy valami szép látvány, te... Ti mozogtok, és beszéltek, de kik vagytok? Virgányok, messziről menekültünk ide. Bántani akarnak minket, igen? Kicsodák? Borzalmas lények, undok rák. Undok rák? Rémese hangzik. Szégyeljék magukat, bántani ilyen szép virágokat, mint ti. Miért üldöznek titeket az undokrákok? Mert nagyon gonoszak. Elüldöztek minket otthonról, a nagy tó túlsó partjáról. El akartak fogni minket. Megszöktünk előlük, de utánunk jöttek, hogy elkapjanak és rabszolgaságba hajtsanak minket. Szörnyen kemény kézzel bánnának velünk. Azt akartad mondani, hogy ollóval? Ollók? Szóval titeket kerestek azok az izék? Láttátok őket? Igen, és azt hiszem erre tartanak. Ne féljetek, ti szegények, majd mi megvédünk titeket. De azok a rákizék nem tűntek gonosznak. Nézzétek! Ott vannak! Utánuk! Menjetek innen! Tűnés! Sitz! Ez az! Fordítsátok őket a hátukra! Teljesen tehetetlenek! Igen, adjatok nekik! Hippipura! Taposd el! Ez már túl sok! Megvannak, juhé! Most végre megvagy! Az utolsó. És most mit csinálunk velük? Zárjátok be őket egy sziklatömlöcbe. Amíg mi megerősödünk, akkor majd mi elbánunk velük. De hölgyem, hinnie kell nekünk. Rendőrök vagyunk, azért üldöztük őket. Ezek szökött fegyencek. Így igaz, hölgyem. Tönkre teszik a talajt. Nem marad utánuk más, csak a kopárföld. Nem hiszem el! A virgányok nem csináltak semmit, de ti legázoltátok a kertemet! Nem tudom, olyan rossz érzésem kezd lenni. Jobb lesz, ha szemmel tartom ezeket a virgányokat. Elmentek? Nyugodj már meg! Milyen bájos a körítés! Hála az ostoba kis négylábúaknak, a törvény hosszú ollói csapdába estek, és már nem tudnak ártani nekünk. Ez a föld, mint a miénk! Igen, ez a kert csak az előétel. Akkor hát mire várunk még? Gyerünk, Zaba! Oh.
Hé, ki szívja el az összes magnéziumot? Hagyjál nekem is! Na, ne könyökölj az arcomba! Szétszóródni! Lám, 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 úgy látszik az egyik nyambat kis színes, de több esze van, mint hitték. Azért jobb, ha magunkkal visszük, nehogy elmondja a többieknek, hogy mit látott. Van, nem akadályozhatják meg, hogy kiszipolyozzuk a földjüket, igaz? Ez a kert csak előétel volt. Ugyan, láttátok a rengeteg zöld domboldalt mindenfelé? Micsoda főfogás lesz! Jaj, ne! Akkor az undokrákok mégis igazat mondtak! Ó, de régen is volt már, hogy jól laktunk, mint valamikor odaát! Bizony, rég! El is felejtettem, mennyire elálmosít! Vele mi lesz? Nem fog elmenni, ha már gyökeret vert közöttünk! Ne félj, maskara! Szélvész! Egy perc és kiszabadítalak! Elvetemült virgányok! Hazudtak nekünk! Csak kerüljenek a patáim alá! Állj meg! Egyedül nem bírunk el velük! Csak az undokrákok tudják, hogy kell elbánni ezekkel! Jaj, ne! A jókat zártuk a barlangba! A vége. Tudtam, hogy valahogy meg fognak szökni. Oda nézz. Meg kell találnunk őket, ahhoz pedig segítség kell. Szegény, szegény drágáim. És a virgányok. Kiszabadultak az undokrákok? Hát persze, biztosan így történt. Nem, Bokréta, a virgányok tették. Akkor, amit az undokrákok mondtak, hogy ők a rendőrség, az volt az igazság. Nem tudjuk, hol vannak. Jól van, ti a levegőből kutassatok. De még ön, a virgányok olyan szépek, az undokrákok pedig olyan szörnyek, csúnyák. Ez olyan, mint amikor elültetsz egy magot. Nehéz elhinni, hogy virág rejtőzik benne. Más élőlényekkel is lehet így. Nem mindegyik az, aminek látszik. Nézd meg például ezt a kis fickót. Ha szemügyre veszel egy hernyót, szépnek nem mondható. De ne feledd, hogy a hernyó lesodás pillangó. A csúnya az nem mindig undok, és a szép nem mindig jó. A külső megtéveszthet, hát jobb, ha a szíveddel lát. A külső gyakran megtéveszthet téged. Nem biztos, hogy minden tisztán lát. Hát tudd meg, hogy mi lakik belül. A grimasz lehet mosoly. Ne tévessze meg a külső, mert a jóság belül honol. A csúnya az nem mindig undok, és a szép nem mindig jó. A külső megtéveszthet, hát
Figyelmeztettük önöket, de nem hallgattak ránk. Most már a maguk problémája. Mi mossuk ollóinkat ebben az átkozott ügyben. Kérem, mondtam, hogy sajnáljuk. Tudjuk, hogy tévedtünk, de vitatkozás helyett inkább fogjunk össze azok ellen a szörnygyomok ellen. Főnök, ott vannak fönt a virgányok! Hagyjuk cserben a pónikat? Egyedül nem szállhatnak szembe a virgányokkal. Undok rákok! Elkapni őket! Gyerünk! Intézzük el a rákokat egyszer és mindenkorra! Szétek el a pónikat és a kislányt is! Különben nyisz-nyisz lesz! Virgányok! Megadjuk magunkat! Ideje mennünk! Jelentést kell tennünk az esetről! Önöket is megemlítjük! Dicsérőleg! Úgy sajnálom! Szegény, elég nagy árat fizetett. A kertje romokban hever. Ó, nem érdekes. Majd helyrehozom. Tessék, hölgyem. Lehet újra ültetni. Igazság, hogy szerintem mindannyian gyönyörűek vagytok. Ha maga mondja, hölgyem, és kösz. Tova menekült a széli táj, elég a szélből, szomorú égből, vettel a vidám ruhán. Kicsi póni, picike póni, leköszön a paparán.